Sziasztok! Férfi nézőinknek csinálok egy Mire vágyik a szeretett személyetek videót. Ismét olyan célzattal, hogy ne csak a női nézőknek is, hogy ez talán egy más szemszöget mutat meg, egy más érzelmet. Sokkal inkább olyat, ami a férfi nézőkkel hangsúlyos, úgyhogy ahhoz kérem most az energiákat, hogy a férfi nézőink számára, vagy nézőink számára jöjjenek olyan információk, ami számukra hasznos lehet. Úgyhogy bele is kezdünk, nektek is elmondom, hogy ugyanilyen videót lehet kérni a leírásban található linken, csak a személyre szóló, a tiétek kifejezetten nektek szól. Persze lehet hármas kapcsolatról, meg bármi másról is, meg egyénit is. Úgyhogy miután megkevertem most már jól a lapokat, nekilátunk, és akkor az a kérdés, hogy a férfi nézőnknek a szeretett személyével kapcsolatban mit lehet tudni, a szeretett személlyel összefüggésben, mi az, amit nekik most ezzel kapcsolatban el kell mondjak. Úgy látom, hogy sok esetben talán éppen nyaraláson van a szeretett személy, vagy legalábbis úgy éli meg a hétköznapjait, hogy ez kifejezetten jó a számára. Vagy legalábbis igyekszik jól érezni magát, és tulajdonképpen próbálja a jelenlegi körülményeit úgy megélni, hogy abból ő a legtöbbet hozza ki. Ugyanakkor pedig azt is látom, hogy vannak az életében olyan dolgok, amelyekkel nem őszinte sem magával, sem másokkal, és akkor a hamisságra kérnék szépen, hogy ez mit jelent, ez az őszintétlenség. Mit tudhatunk meg a hamisságról? Összefüggésben lehet ez azzal, hogy őszintétlen. Lehetséges, hogy őszintétlen magával is, hogy a te személyeddel kapcsolatban milyen vágyai és kívánságai vannak, de őszintétlen lehet veled kapcsolatban is, mert például lehet, hogy nem mondja el neked azt, hogy ő egyébként meg viszonylag jól éli meg az életét, és az is lehet, hogy amit te kínálni tudnál neki, azt úgy értékeli jelenleg, hogy nem lenne ahhoz mérhető, ahogyan ő most megéli. És például ebbe beletartozhat az, hogy milyen társadalmi életet él, milyen társadalmi közegben van, milyen munkája van, de erről esetleg nem beszél neked. De akkor most megkérdezzük, hogy az örvendezés itt mit jelent. Mit jelent az örvendezés? Igen, lehetséges, hogy neki van családja, gyermek és párkapcsolata is. És ez most fontossági sorrendben megelőzi azt, amit te adni tudnál neki. És a hűségre is kérnék szépen. Egyelőre távol akarja magától tartani a vállás gondolatát, azt is, hogy ő eltávolodjon a jelenlegi helyzetétől,
Bár úgy látom, hogy azért van rajta egyfajta külső nyomás. Nem is tudja, hogy milyen nyomás az, amit ő megél, de az én véleményem szerint ezt ő magában éli meg. Tehát, hogy úgy értem a külső nyomást, hogy olyan, mint hogyha kívülről jönne, de valójában ez a belsejében jelenik meg, ott szól hozzá. Ez amikor a felettesénünk, az őrangyalunk, vagy a lelkünk szól hozzánk, ez időnként előfordul olyan, mint hogyha külső hang formájában is megnyilvánulna, és ez olyan, mint hogyha nála ez szólna. De hát megnézzük akkor, hogy mit gondol rólad. Mit gondol a nézőről ez a szeretett személy, a férfi nézőnkről, mit gondol ez a szeretett személy? A férfi nézőnkről mit gondol, nézőről mit gondol a szeretett személy? Mit gondol vele kapcsolatban? Lehetséges, hogy te féltékeny vagy. Lehetséges, hogy téged zavar az, hogy, mint az előbb is láttuk, hogy itt egy többes kapcsolódásról van szó, és az is lehetséges, hogy vannak olyan szokásaid, amelyek már függőségeknek mondhatók, és amelyek őt nagyon zavarják, amit lehet, hogy szóvá is tett már neked. Lehet, hogy ebből nem csak szóvá tette, hanem ebből akár vita is keletkezett köztetek, és ezek úgymond akadályként, hegyként tornyosulnak kettőtök között. És az ellenségre kérnék szépen, hogy erről mit tudhatunk meg bővebben, ami őt nagyon elszomorítja. Nagyon elszomorítja, mert az előbb ugye mondtam, hogy úgy érzi, hogy te nem tudnád megadni neki azt, amire neki valójában szüksége van, amiben most ő van. És itt megint erre érzek utalást ezzel az utazás és veszteséggel, hogy ez az akadály, ami így köztetek ott van, amire ő gyakran gondol, mondom, lehet ez olyan szokásod, amit ő nem tud elfogadni, hogy ez óhatatlanul egy veszteséghez viszi őt, tehát hogy ahhoz viszi, hogy nem lehet köztetek, vagy ő nem tudja elképzelni, inkább így mondom, hogy nem tudja elképzelni azt, hogy köztetek a jelenleginél több legyen, mindannak ellenére, hogy érzékeli, hogy benned akár féltékenység is van a jelenlegi szituációval kapcsolatban, és akkor a bosszúságra kérnék szépen még. Lehetséges, hogy azon is volt vita köztetek, hogy ő a jelenlegi körülményeit választja, és nem hajlandó hozzád közeledni. De itt most megint arra hívnám fel a figyelmed, amit az előbb mondtam, hogy ilyen szemszögből nézd végig a kapcsolatotokat, hogy mit veszítene, ha téged választana, úgy reálisan. Tehát ne azt nézd, hogy te jobban szereted, te több mindent tudnál neki, akár érzelmileg, vagy márhogy másképp adni, hanem az ő szempontjából, hogy neki mi a fontos. Mert itt most határozottan azt érzem, hogy olyan, mintha elbeszélnétek egymás mellett. És akkor a féltékenységre kérnék szépen.
Igen, nagyon reménykedsz abban, hogy változik ez a helyzet, de pillanatnyilag nem úgy látom, és a hamisságra is kérek, hogy mi itt ez a... Talán úgy gondolja ő, hogy neked több opciód is van. Úgy gondolja, hogy neked fontosabb a testi kapcsolódás, mint az érzelmi és a lelki kötődés. És talán ez az, ami őt inkább visszafogja. Ha visszagondolok, az előbb sem jelent meg sem a mély érzelmi kapcsolódás, sem a szeretet, és itt is úgy van, hogy hiába gondolja ő, hogy ti jól meg vagytok egymással, és benne vannak érzések akár, de nem azt látom, hogy úgy gondolná, hogy benned ezek ilyen nagyon mélyen ott vannak. Sokkal inkább úgy érzékeli, úgy gondolja, hogy elég felszínesen közelítsz hozzá, és ő nem biztos, hogy ezt így akarja. Bár egyes esetekben lehetséges, mert ugye azt láttuk, hogy ő jól el van, és akkor ez azt is jelentheti, hogy veled kapcsolatosan is ő jól el van a ti kapcsolatotokban. Na és akkor megnézzük, hogy mit érez a néző, a férfi néző iránt, ez a szeretett személy, milyen érzések vannak benne, milyen érzések vannak a szeretett személyben, a férfi néző iránt, milyen érzései vannak, erre kérlek szépen most, milyen érzései vannak. Itt megint arra azt érzékelem, hogy úgy éli meg, hogy valamiképpen ti összetartoztok, valamiképpen ti egy pár vagytok, viszont a kommunikációtok az homlok egyenes más, eltérő, nem biztos, hogy megtaláljátok a megfelelő hangot egymással, főleg azért nem, mert te esetleg, mint megint itt kijön, te esetleg nagyobb hangsúlyt fektetsz az ő nézőpontja szerint a testiségre, és ő pedig hát nem azt érzi, hogy ő fontos volna a te számodra. De akkor itt megkérdezzük, hogy a vágyra mit kaphatunk, milyen kiegészítés jön a vágyra. Lehetséges, hogy azt gondolja, vagy úgy érzi, hogy neked ez a testi kapcsolódás fontosabb, mint amiről beszéltetek, mint amit te ígértél. És itt megint azt látom, hogy ő nem érzi a részedről a mély érzelmeket, és akkor a beszélgetésre, az üzenetre kérnék szépen. Lehetséges, hogy a múltban voltak, például amikor kezdődött a kapcsolatotok, ez nagyon kellemes, beszélgetős energiákkal indult, nagyon mély beszélgetéseitek is lehetett, ami őt nagyon felrázta az addigi életében. Ugyanakkor úgy látom, hogy ez jelentősen megváltozott, és mintha ő ezt hiányolná folyamatosan.
És akkor az utazásra is kérnék szépen, hogy mit jelent itt ez az utazás. Mit jelent az utazás? Olyan az jött közben, hogy ez a sok vita, ami köztetek lehetséges, ami miatt ez az eltávolodás is lehet, az, és ott az előbb már kijött a féltékenység, az lehet, hogy benned egyfajta birtoklási hajlam van. És akkor ezt a birtoklás ellen tiltakozik ő, ez ellen berzenkedik, és ezt érzékelheti úgy, mint egy külső nyomást, ami ellen ő tiltakozik, és ami miatt hát magányosnak érzi valamilyen szinten magát ebben a kapcsolatban is, mint mondtam, tehát a beszélgetések is már felszínesebbek lettek, nem olyan mélyek, nem olyan mélyen szántóak, mint az elején voltak, és ez nem támogatja az ő érzéseit, az irántad való érzéseit. Nagyon érdekes, mert úgy látom, hogy nálad is hiányoznak ezek a mély érzéseket megmutató lapok, és nála is, hogy ő is így a felszínesség felé halad. Mint mondtam, hiába érzitek azt, hogy valamilyen szempontból ti egy párt alkottok, mégis hátat fordítotok egymásnak, és energetikailag gondolom mindenképpen, és nem a megoldásra törekedtek, hanem a saját céljaitok, a saját kívánságaitok megvalósítására, és ezt valahogy ő érzi, vagy legalábbis valahogy ő így érzi ezt. Lehet, hogy nem teljesen így van, de mindenképpen érdemes arra, hogy ezen elgondolkodjál, hogy te ezt hogyan éled meg, hogy mennyire van ebben igaza neki, mennyire volt komolyabb, tehát az elején tényleg mélyebb, komolyabb beszélgetés köztetek, és hogy ez megváltozott-e, hogy mi lehet az, ami neki hiányzik, és miért nincs itt igazán érzelem. Na, ez nagyon fontos, hogy miért nem jön ki az érzelmeket jelölő lapok. Nála sem és nálad sem. Például lehetséges ennek az oka az, hogy jól elrejtitek. Ha te úgy érzed, hogy benned mélyek az érzések, akkor ennek két oka lehet. Egyrészt az, hogy jól el tudod rejteni, másrészt az, hogy ezek olyan felszínes érzések, ahogy eddig is az életedben megélted, és akkor megint azon kellene elgondolkodni, hogy hol vannak a mély érzéseid. Ki iránt éreztél korábban mélyen, és hogy ez mennyire hasonlít ahhoz, vagy egyáltalán éreztél-e mélyen. Na, és akkor megnézzük, hogy mire számíthatsz ettől a szeretett személytől a következő 1-2 hétben. Tehát az a kérdés, hogy mire számíthat a férfi nézőnk ettől a szeretett személytől, mit várhat tőle, mire számíthat. Nem mondanám, hogy nagy változást látok itt, függetlenül attól, hogy a változás lapjával indul, a mély változással. Lehetséges, hogy ő benne felerősödik a vágy utánad, vagy felerősödik az, hogy újra őszintén és tisztán beszéljetek egymással, ami jelenleg akadályként ott van köztetek. Ez mind a kettő lehetséges. És akkor a halálra kérnék szépen.
vágyra is kérek. Hát leginkább itt most a testi örömök megéléséről van szó, illetve az ígéretek betartásáról, amennyiben volt kezdetben köztetek, amikor a lángolás időszaka volt, tehát volt köztetek egy ilyen, egyfajta ilyen megállapodás, hogy mi mit jelent, akkor annak a felelevenítésére törekszik, vagy törekedne újra, és a hamisságra kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg a hamisságról. Reménytelennek látja azt, hogy pillanatnyilag a kettőtök kapcsolata úgy meg tudna újulni, hogy ne legyen közte akadály, vagy ne legyen benne akadály. Hogy olyan új szakasz indulhasson, ami csak úgy mehetne. Még akkor is, hogyha te mondjuk ezt szeretnéd, és ezt akár meg is kérdezed tőle, hogy lát erre esélyt, vagy ha nem mered megkérdezni, akkor csak gondolatban felteszed magadnak azt a kérdést, hogy megújulhat-e a kettőtök kapcsolata. Ő nem látja ennek az esélyét, és nagyon-nagyon erősnek érzem az induló kérdésnél azt, hogy ő a jelenlegi élethelyzetében nagyon jól érzi magát bizonyos szempontból. Te lehet, hogy egy másfajta szempontból kiegészíted azt, de azt te nem tudod megadni neki, ami miatt ott ő jól érzi magát. Ezt határozottan itt is ezt érzékelem, hogy nem arra törekszik, hogy ott azt rendezze, és akkor veled egy olyan minőségű kapcsolatot éljen meg, hanem sokkal inkább azt, hogy itt, ahogyan eddig voltatok, azt valahogy egy kicsit fölturbózni, ezt egy kicsit jobbá tenni, néhány dolgot, ami jó elmaradt, azt visszahozni, de valójában nem arról szól a dolog, hogy ti egy elköteleződött kapcsolatban legyetek egymással, legalábbis az ő részéről nem ez mutatkozik, akinek az energiája most itt van. Viszont köszönöm azt, hogy itt voltatok, és megnéztétek a videót. Köszönöm, ha megírjátok a kommentben azt, hogy mit gondoltok, mi az, ami összhangban volt veletek, mi az, amit úgy éltetek meg, hogy jó, hogy hallottátok. Mint mondtam, lehet egyéni konzultációt is kérni, vagy olyat, hogy olyan kurzust is, ahol elkezdünk erről beszélgetni, hogy miért vagy egy ilyen kapcsolatban, vagy miért vársz egy ilyenre, vagy miért nem tudod megnyitni úgy a szíved, ahogyan azt például ő várná. Ezeknek mindnek megvan az oka, ebben is tudok segíteni, úgyhogy ezért a leírásban az elérhetőségen kereshettek nyugodtan. De ha tetszett a videó, akkor kérlek lájkolj, és iratkozzál fel, mert hogyha feliratkozók száma elér az 5500-at, akkor valami különlegeset tartogatok számotokra is. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek, hogy itt volt, megnézte, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!